Szevasztok, szép jó napot! Mindenkit nagyon sok szeretettel üdvözlünk Szoki konyhájába, drága feleségemmel, Szilvikével együtt. Csüccsenjetek le, érezzétek jó magatokat nálunk ma is, nézzétek meg a receptet. Egy nagyon kellemes mézes puszedlit hoztam, én szerintem mindenkinek a kedvence, vagy pontosabban remélem most a kedvence lesz, ha elkészíti. Én azt mondom nektek, ízvilágában nagyon-nagyon finom, és hát főleg specifikusan, hogyha ti állítjátok össze ennek a fűszerkeverékét, akkor még finomabbat kaptok, állítom. És ugye mindenki el tudja dönteni, hát ismeri annyira saját magát, hogy még mennyire szereti a fahéjat, vagy éppen a szegfűszeget, szegfűborsót, és tud kombinálni, nyilvánvaló, ami nagyon-nagyon fontos, a gyömbérből, amit még nem is említettem, mindjárt megemlítem, a gyömbérből és a szegfűszegből őrölt formában nagyon picit kell beletenni, hiszen huncut mind a két fűszer, csípős hatást érhettek el akkor, hogyha túlzásba viszitek. Na, kezdjük előről az egészet akkor innen. Láthattok finomlisztet, réteslisztet, 3 darab tojást, mézet, vaníliás cukrot, vajat, porcukrot, és ismételten akkor megemlíteném nektek itt a fűszereket, és tényleg tiszta szívből ajánlom, akár hogyha van kedvetek, saját magatok állítsátok össze. Láthattok egy nagyon pici gyömbért, szegfűszeget, szegfűborsót, fahéjat, és épp egy kevés szódabikarbonát, és ezt se szabad túlzásba vinni. Nem szabad, hogy nagyon-nagyon sokat belerakjatok a tésztába, hiszen akkor nagyon-nagyon nagy mértékben esetleg szét is repedhet a puszedli, és egyszerűen nincs is értelme, tehát egy nagyon pici mennyiséget fogok felhasználni. Továbbiakban és végső sorban egy pici sót láthattok, amit még nem helyeztem ki a deszkára, de hamarosan meg fogom azt is mutatni nektek. Bőségesen van idő rá, hiszen a legvégén kell az a cukormáz, föl fogok használni 3 darab tojásfehérjét, és csak azért 3, mert egy másik süteménynél még kenegetni fogok. Na mindegy, nektek elég 2 tojás, porcukor, egy pici citromlevet fogok felhasználni, és lényegében ezzel a mázzal fogjuk befejezni a süteményünket, a jóféle kis mézes puszedlit, akár meg lehet mártani, akár meg lehet kenni őket, mutatom a maga idejébe, kezdünk. Nagyon-nagyon egyszerű sütemény, hisz ismeritek, édesség, el lehet csomagolni, itt a karácsony lassan, celofán, piros mosni, aranyszínű mosni, teljesen mindegy, és lehet vendégségbe is vinni ajándékba. Kezdünk! Készülhet a puszedli, mint látjátok, hoztam egy ilyen kis üvegkeverő tálat, érdemesebb egy nagyobb tálba dolgozni, hiszen még hozzá fogjuk adni a 2 fajta lisztet is, ne tovább tojás, méz, fűszerek. Na, tehát itt az a lényeg, összehelyeztem a porcukrot a puha vajjal, mindenféleképpen legyen puha a vaj, hozzá fogom önteni ezt a picul vaníliás cukrot, és éppen egy nagyon kevés sót teszek hozzá. Megfogom a gépet, épp egy picit csak szétnyomogatom az első körbe, ne legyen minden porcukros, és lényegében ezt a kis elegyet ki fogom habosítani. Először lassan, utána lehet adni neki. Legyen puha a vaj mindenképpen, ez nagyon-nagyon fontos. Miután kihabosítottuk, jöhet bele a tojás, a méz és az összekevert fűszerkeverék a lisztekkel. Na, adunk neki! Meg is vagyok a kihabosítással, annyi fog történni, jöhet bele a 3 darab egész tojás, tovább fogom dolgozni, kb. 2-3 percet, utána mutatom a továbbiakat. Itt lehet egy picivel magasabb fokozaton is már. Ebben a pillanatban meg is vagyok ebben a jóféle kis alappal, nézzétek meg, erős testes krémet gyártottunk. Következő lépésként, és így lépcsőbe megyünk, ez nagyon-nagyon fontos, jöhet hozzá a méz. Enélkül nem is lenne mézes puszedli, a puszedli. Hozzápakoljuk, ami benne marad, az meg megy a teába. Na, azt azonnal kiöblítem. Egy kis örök kincs. Tökéletes, ezt le lehet itt húzni. Odébb pakolom, és lényegében tovább keverem körülbelül 1-1,5 percig az egészet. Meg vagyok, teljes mértékben kiteljesedtünk, nézzétek meg az alapkrémet, maximálisan tökéletes, ilyennek kell lennie. Na, lényegében
hagyom egy kicsit csöpögni, mivel a szerszámra már nincsen szükség, pontosabban a gépre, megfogom a fűszereket, egyszerűen egymásba öntöm, sima liszthez hozzáteszem a rétes lisztet, és pár mozdulattal, pontosabban inkább alaposan össze fogom keverni. Utána egy spatulával hozzá fogom adni a krémhez folyamatába. Jöhet a tészta összedolgozása. Itt az a lényeg, hogy ezt a kis egybeleget, a fűszereket, szódabikarbonát, a kétféle lisztet tényleg alaposan keverjétek el. Ez nagyon-nagyon fontos. Megfogom, és kb. A 3-4 szakaszba hozzá fogom adni a keverékünkhöz, és alaposan össze fogom dolgozni. Egy nagyon-nagyon kellemes tésztát fogunk kapni. A végén már egyébként lehet kézzel is dolgozni, addig semmiféleképpen nem javaslom. Tiszta, ragas lenne a kezetek. Ez nagyon-nagyon fontos. Amikor megvagytok az elejével, tesztek hozzá még egy kupacot, és lényegében még el nem fogy az összes anyag. Nagyon-nagyon egyszerű az egész. Majdnem, hogy meg vagyok a tészta összedolgozásával. Ebbe a pillanatban lehet váltani kézi munkára, mert már ebbe a szakaszban nem annyira ragad. Hát le kell pucolni itt a szerszámot, mindenféleképpen. Nincsen anyagvesztesség, nagyon jól tudjátok. Ezt meg le lehet majd molyolni. Nagyon-nagyon finom. Következő lépésben hozzáteszem a maradék lisztes keveréket, és lényegében jobbkezes technológiával át fogom dolgozni. Látjátok, nem ragadunk, nagyon-nagyon fontos. És lényegében, miután meg vagyok vele, kb. Egy jó 2-3 órára viszem a hűtőbe. Ha van rá lehetőség, egy egész éjszakát bent tölthet, annál finomabb és jobb minőségű a tészta. De így se lesz rá panasz, higgyétek el. Nézzétek meg, gyönyörű szépen áll össze. Ezt a kis pihenőidőt viszont ne sajnáljátok, mindenféleképpen ezt a pár óra hosszát be kell tenni a hűtőbe. Nagyon-nagyon kellemes, már most mutatom nektek akár. Nagyon-nagyon szépen formázható. Persze még dolgozok egy nagyon picit rajta. Bő 2 óra elteltével, nem is vártam meg a 3 órát, kijött a tészta a hűtőből, ami természetesen le volt fóliázva, frissen tartó fóliával, és ebben a pillanatban be is gyújtottam a sütőt, 180 fokra, alsó-felső sütési módozatban fogunk dolgozni, középső polcon. Lényegében annyi a technológia, és látjátok, 2 tepsit, 2 sütőlemezt kipapíroztam, szilikonos papír, teljesen mindegy, lehet, hogy olyan papírt használjátok, amire nem tapad rá, és egyszerűen jöhet a szokásos kis gombócozás, jöhet a formázás, megfogtok egy darabot, én körülbelül egy olyan 25-30 g-os gombócokat szoktam legyártani, amikor megvan egy gojszli, megfogjátok, nézzétek meg, gyönyörű, szép, szabályos, és épp egy nagyon-nagyon picit megnyomkodjátok, ennyi, így kerülnek a sütőlemezre, lehetőleg egy ilyen 2 ujjit kell hagyni egymás között, meg fognak nőni, lényegében teleszórom a tepsit, és teszem őket a sütőbe. És nézzétek meg, nem ragadunk, nagyon-nagyon fontos, 25-30 g-os golyók legyenek. Picit meg kell nyomogatni, adtok neki egy kis formát, lehetőleg szép kerek forma legyen, ennyi az egész, hamarosan tolom a sütőbe egy picivel, odébb is megyünk, ennyi. Szabályosságra érdemes odafigyelni, hiszen egyszerre süljenek meg, ez is nagyon-nagyon fontos. Egy pici tipi-tapi, és mehet a tepsire. Felfűtött a sütő, kész vannak a gojszlik, nagyon-nagyon szépek lettek, mint látjátok. Na, 2 tepsire elosztva 47 darabos a mennyiség, természetesen, mint mondottam, ez attól is függ, hány grammos golyók készülnek itt, hát ez nagyjából a 25 grammos. Egyébként ebben a mennyiséggel dolgozva nálam a 47 és 50 darab szokott elkészülni, tehát ha 1-2 dekával ide-oda toltok, abban nincsen semmi hiba. Nyitom a sütőajtót, toljuk befele, sütési idő körülbelül 10 perc. Ott lehet elrontani ezt a süteményt, hogyha túlsütitek, ez nagyon-nagyon fontos. 10 perc. Jöhet ki az első kör puszedli. Nézzétek meg, csodálatosak lettek. És egyúttal teszem be a következő tepsit is, természetesen hadd süljenek.
és azonnal meg is mutatom nektek a talpát, tehát nincsen nagyon sütve, nagyon-nagyon fontos, és belül ez vaj puha. Viszont mutatom a talpát éppen nagyon-nagyon kellemesen, ilyen halványbarna, kávébarna, tehát tovább ne süssétek. Annyit kell tenni, várjunk egy nagyon picit, hagyj hűljön ki, és természetesen készítem a cukormázat. Gyönyörűek lettek. És milyen jó illatok vannak. Nagyon szép a talpa. Ott lehet elrontani, hogy nagyon-nagyon túlsütitek, kiszárítjátok a süteményt. Készülhet a cukormáz, teljes mértékben kihűltek a puszedlik, egy tepsire összepakoltam őket. Ilyenkor már nyugodtan lehet természetesen, elférnek egymás mellett, teljes mértékben ki vannak hűlve. Kipi-kopi, ripi-ropi, kívülről belül vaj puha, omlós az egész. Na, és azért is fontos, hogy kihűljön, hiszen hamarosan meg fogom forgatni őket. Amikor kisebb fajta tojásoknak a fehérjével dolgoztok, bőven elég 250 g cukor, porcukor, átszitálva természetesen. Ki fogom keverni, nem az a cél, hogy felverjük a habot, hanem folyamatosan kikeverjük, és természetesen egy kevés citrommal fogom lazítani. Itt ebben a pillanatban meg is álltam, mutatom nektek, hát ez még elég sűrű, vagy pontosabban valaki így szereti, tehát akár ebbe az állapotába is itt meg lehetne mártani a süteményt, én semmiféleképpen nem teszek így, hiszen hozok egy kis citromnak a levét, elkezdem belenyomni, és majd folyamatosan itt ki lesz kísérletezve pontosan az az állag, amit én szoktam alkalmazni, tehát ti is így járjatok el, induljon a gép, tovább keverem, lazítom, és meglátom, bocsánat, itt leállítottam a gépet, és meglátom, hogy pontosan mi az a szakasz, amikor szépen lehet forgatni a süteményeket. El is készült a cukormáz, leállítom a gépet, csipi-csöpi, elviszem a szerszámot innen, kicsit rendet csinálok, hiszen jöhet a forgatás, a gépre sincs szükség már, és a citromra sem. Na, annyi a technológia, egyszer megfogom, pár darabot beledobálok, és jobbkezes technológiával egyszer át fogom forgatni, egy nagyon-nagyon picit le fogom csepegtetni, és lényegében ebbe a pozícióba jöhet a rácsra. Természetesen mondanom se kell, ez a gyönyörű cukormáz rá fog száradni. Azt az időt természetesen meg kell várni. Nagyon-nagyon szép lett. Pompás. Így fogok végig eljárni az összes süteménnyel. Mindenképpen hagyjátok kihűlni őket, ilyenkor már lehet kezelni, lehet dobálni egy picit őket, nem fognak megsérülni. És természetesen az a cukor, ami ide lecsöpög, azt vissza lehet nyerni. Pompás. Na, hát hamarosan mutatom nektek az elkészült végeredményt. Ismét egy érzékeny búcsú Szoki konyhájából. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok, megnéztétek a receptet, ha megtetszett, készítsétek el. Egy nagyon finom mézes puszedli, és természetesen az se egy kötelező dolog, hogy mondjuk a cukormázat elkészítsétek, hiszen ez működik anélkül is, akár egy kis fahéjas porcukorral meghintve, vaníliás porcukorral meghintve, vagy ha valaki úgy gondolja, olvaszt egy nagyon pici csokoládét vízgőz fölött, belemátja a tetejét, vagy éppen csak lecsorgatja, az is egy tökéletes opció, mindenhogy nagyon finom. A tészta vaj puha, és természetesen ezt is lehet dobozolni, el lehet rakni. Én is úgy szoktam, hogy karácsony előtt egy héttel lesütök egy jó nagy adagot, ez természetesen most pillanatok alatt el fog fogyni, tehát valamelyik nap is sütöttem a gyerekeimnek, meg kértek mézes puszedlit, épp azt lekvárral töltöttem meg, tehát nagy a skála, lehet válogatni, ahogy ti gondoljátok, és hát kihelyeztem a múltkori hókiflit, diós perecet, cukros perecet, és hát nem kezdem el mondani, hogy mennyi édességet találtok ismételten nálunk, fönn van a klasszikusok között, tudjátok, a zserbó, a linzer, a kétféle beigli, nem kétféle, bocsánat, háromféle, fönn van a diós, a mákos, fönn van a gesztenyés, érdemes ezekre is rátekinteni, meg hát a többi, kb. 150 sütemény.
kész ételek, frissen sültek, levesek, mártások, és sorolhatnám. Hát fogadjátok nagyon sok szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, készítsetek sok-sok süteményt, látjátok, karácsonyra vagyunk ki is hangolódva, hát folyamatában gyújjuk a tésztát, sütjük a tésztát, pakoljuk a tésztát, és ilyenkor nagyon sok régi ismerősöm meg barátom megkeres, ide egy adag, oda egy adag, tudjátok, hogy szokott lenni. Szavaztok, jó egészséget, mindenképpen próbáljátok ki, nagyon finom. Mutatom a tésztáját. Bocsánat. Érdemes megnézni. Vaj, puha az egész. Csillog-villog a máz. Egyébként a máz az most száradt meg pár perce. Na, hogy ti is lássátok. Szavaztok, jó egészséget, jó étvágyat hozzá. Nagyon finom.